Kis Ernő, milliomos földesúr. Vécsei Károly, gazdag főúr. Leiningen Westerburg Károly, elszegényedett német arisztokrata. Az 1849. október 6-án kivégzett 13 aradi vértanúról emlékeztek meg pénteken Pécsen. A megemlékezést kisiskolások műsora nyitotta. Szomorúság esett huszár szívére, mikor kiment Magyarország szélére. A tábornokok közül négyet golyó, míg a többieket kötél által végezték ki. Október 6-át a kormány 2001-ben a Magyar Nemzet gyásznapjává nyilvánította. Nagyon fontos megállapítanunk, hogy ez az emlékezés nem egy későbbi évtizedek után kialakult emlékezet, hanem már rögtön a kivérések során, azt követően a magyar kollektív emlékezet erre a napra úgy emlékezik, mint a mártirok a vértanúk napjára. A polgármester elmondta, a 13 tábornok nemzetiségét és társadalmi pozícióját tekintve különböző volt, de a becsület, a kitartás és a hazaszeretet eszméje egységé kovácsolta őket. Az ünnepség koszorúzással zárult.